Zenekockák. Ha-ho, pokolyó. Ha-ho. Ó, építőkockák. Ezek szerint ma egy jó magas tornyot építesz. Vannak ott másféle kockák is. Láttad ezt? Lehet, hogy nem is volt semmi. Na jó, most egész biztos, hogy láttam valamit. Meg tudja mondani valaki Pokolyónak, hogy mi történt, amikor dúdolt? Megmozdultak a kockák! Tű a mindenit! Nézzétek, hogy mozognak a kockák! Hát az egyszer biztos, hogy ezek a kockák különleges kockák. Ezek aztán szeretik a zenét. Ugra-bugra kockák. Egész jól mozognak, nem igaz? Amikor viszont csönd van, meg sem moccannak. Tű, micsoda remek ötlet! Lássuk, mi lesz, ha különféle zenéket játszunk nekik. Gee, rock and roll, oh yeah! Zene. Ez a kedvencem, Pokolyó. A klasszikus muzsika. Magával ragadó hang. Pokolyó, Bato, szóval, na... Pokolyó, kérlek segíts Patónak lejutni! Fent maradt a kockák tetején! Biztos vagy benne, hogy ez jó ötlet? Ugye tudod, mi történik, amikor elhallgat a zene? Segítene valaki Pokolyónak? Emlékeztek, mi történt, amikor elhallgatott a zene? Leestek a kockák! Összes kocka leesett! Úgy bizony! És ha a kockák leesnek, akkor Pato is leesik. Gyorsan, Pokolyó, fel kell jutnod, hogy megmentsd Patót. De hogyan? Hát persze. A zummantó majd felröppenti. Thank you.
Szép volt pokolyó! Bravo! Hűha, micsoda kaland volt! A zene csodálatos dolog, az biztos! Éljen a zene, és éljen pokolyó! Pápa, nem sokára találkozunk! Pokolyó! Pokolyó táncol! Ha-hó, Pokolyó! Ha-hó, Pátó! Ha-hó! Szerinted mi ez, Pokolyó? Csíha, micsoda meglepetés! Ne félj tőle, Pátó! Ez mókás! Nézd csak, Pokolyó megnyom egy másik gombot! Sárga bögre, görbe bögre. Két kis kék pap, két képet kap. Sárga bögre, görbe bögre. Ugye milyen érdekes? Beszél és zenél is. Tudod, mi ez, Pokolyó? Pátó? Meg tudjátok mondani Pokolyónak, hogy mi ez? Rádió! Ez egy rádió! Úgy bizony! Ez egy rádió! Rádió! Ügyes vagy, Pátó, hogy te milyen jól riszálsz. Úgy látom, Pokolyó is szeretné megpróbálni. Pokolyó táncol! Eli is megjött. Eli táncol. Gyönyörűen táncolsz, Eli. Pokolyó táncol. Mi baj van, Pokolyó? Nem akarsz táncolni? Hát akkor táncolj! Mi baj? Hogy nem tudsz úgy táncolni, mint Pátó?
És úgy sem, mint Ellie. Ez a baj. Jó, te nem úgy mozogsz, mint Pato és Ellie. De ismerek valakit, aki pontosan ugyanúgy táncol, mint te. Tudod, ki az? Pokolyó! Kérlek szépen, mutasd be a pokolyó táncot! Ti kíváncsiak vagytok a pokolyó táncra? Mondjátok meg neki, hogy táncoljon! Gyerekek, kérjétek meg pokolyót, hogy táncoljon! Kérlek, táncolj, pokolyó! Úgy szeretnénk! Jaj, de jó! És most táncoljunk mindannyian! Álljon fel mindenki! Táncoljunk! Ó, sokféleképpen lehet ám táncolni. Mindenki megpróbálhatja. Éljen a tánc, és éljen pokolyó! Pápa, nem sokára találkozunk. Pokolyó zenekara. Ha-hó, Pokolyó! Ha-hó! Mi van a dobozban? Egy trombita! Trombita! Tudod, mire való a trombita? He? Nem, a trombitát nem tesszük a fejünkre. Nem, nem is nézünk át rajta. Ez az! Ezt csináljuk a trombitával. Játszunk rajta. Ó, és egy dob. Egy gitár. De klassz! Játszom! Ajjaj! El kellene egy kis segítség. Barátok! Ha-hó, Ellie! Ellie! Keresd, Ellie! Pokolyó szeretné, ha rákeresnél egy szóra a számítógépeden. Hangos! Ellie most azt keresi, mi hangos. Hangos! Igen, ez hangos. Nagyon hangos! Pokolyó most arra kíváncsi, hogy mi halk. Ez nagyon halk. Köszönöm, Ellie. Igen, köszönjük, Ellie. Ügyes vagy. És most következzék Pokolyó zenekara. Ellie! Megmondanátok, min játszik Ellie? Gitáron! Gitáron játszik. Úgy bizony, gitáron. Ellie gitározik. És Pato! Ő min játszik? Dobol! Pato dobol. Úgy bizony, dobol. És végül, Pokolyó! Min játszik Pokolyó? Trombitán, így van. Jól van, banda, gyerünk! Formálósdi.
Egy háromszög. Háromszög. Egy négyszög. Négyszög. Egy kör. Kör. Háromszög, négyszög, kör. Tű, ez meg mi, pokolyó? Vonat! Értem. Összeraktál egy vonatot a háromszögből, a körökből és a négyszögekből. Repülő! Egy repülő. Megmondanátok a formák nevét? Mik ezek? Háromszögek! Ez mi? És ezek? Négyszögek! Háromszög, négyszög, kör. Ez túl hangos, pokolyó! Pokolyó, megtennéd, hogy Pátó, ez iszonyúan csend legyen! Bocsánat, de szörnyen hangos volt. Várj, gitár! Dob! És trombita! Na, így már jobb. Látod, mi történik, amikor mindenki együtt játszik? Gyönyörűen muzsikáltok. Énekeljünk! Gitár, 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 trompet! Trumpet! Guitar! Trumpet! Drum! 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 Trumpet! Trumpet! Guitar! Shhh! Halkan! Hangosan! Hangosan! Halkan! Hangosan! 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 Halkan! Pokolyó! Doppergést kérünk! Tű, nézzétek csak! Ez a Buli Banda! Annyira szeretem a zenéjüket! Ha-hó, pokolyó! Ha-hó! Te is azért jöttél, hogy meghallgasd, milyen jól zenél a Buli Banda? Ó, bocsánat, pokolyó! Szerintem pokolyó most zenét akar hallgatni. Megpróbálok csöndben maradni. Ó, nézzétek, itt van Pátó! Ó, vagyis, hogy nézzétek! Itt van Pátó! Ó, azt hiszem, jön valaki. Szerinted ki az, pokolyó? Meg tudnátok mondani pokolyónak, hogy ki jön? Eli! Eli! Úgy bizony! Eli az! Ahó, Eli! Jaj, mindig elfelejtem, bocsánat! Zene? Szerintem a Buli Banda befejezte a zenélést. Sajnos elmentek, pokolyó. Igen, nagy kár.
Csuda szépen zenéltek, igaz? Még! Szerintem a zenekar már nem jön vissza. Igen, megértelek. Vajon lehetne valahogyan másképp is zenélni, Pokolyó? Ó, szerintem Pokolyónak támadt egy ötlete. Nézzétek, Pokolyó mindenféle hangszert hozott. Cintányért. Dobot. És egy trombitát. A bulibanda is ilyeneken játszik. Hű, micsoda jó ötlet. Így most ti is zenélhettek. Zene! Hát ez nem hangzik valami jól, Pokolyó. Ó, ki ez? Szondi madár! Felébresztettétek! Szerintem ez a zenebona felébresztette Szondi madarat. Vagyis úgy értem, ez a csodálatos muzsika. Bocsánat, Szondi madár! Jó, lehet, hogy nem volt pont ugyanolyan, mint a bulibanda zenéje. De aki szépen akar játszani egy hangszeren, annak nagyon sokat kell gyakorolni, a Pokolyó. Nézzene! Pokolyó, hidd el, a zenéléshez nem is kell hangszer. Zene mindenütt van. Fülej csak egy kicsit. Segítene valaki Pokolyónak? Mi az, ami olyan hangokat ad ki, mintha zene lenne? Szondi madár! Szondi madár! Igen, Pato, te már érted. Úgy bizony, Eli. Folytasd! Na látod, Pokolyó, ez az. Most hallgassátok a zenéteket. Hűha! Úgy látszik, a bulibanda szeretne veled zenélni, Pokolyó. No, meg a barátaiddal. Ugye milyen sokféleképpen lehet muzsikálni? Zenéljetek velünk ti is, jó? Éljen, Pokolyó! Pápa, nem sokára találkozunk. Pokolyó! Táncverseny. Ahó, Pokolyó! Ahó, Pato! Ahó! Nézd! Ahó, Eli! Villogó padló, lemezjátszó, hangos zene, fények! Fantasztikus! Ez egy diszkó! Íme a táncparkett! Gyerünk, Pato! Jól nyomod!
Ügyes voltál, Pátó! Tapsoljuk meg Pátót! Nagyon jól táncolt! Mi a baj, Pokolyó? Nem tetszett Pátó tánca? Nem. Pátó szerint azért nem tetszett a tánca, mert féltékeny vagy rá, Pokolyó. Ügyes vagy, Pokolyó! Milyen jól táncolsz! Ajaj, Pátó ezt nem hagyja annyiban. Ebből táncverseny lesz. Nagyon klassz volt, igaz, Pokolyó? Ó, ismét a táncparketten. Ezúttal a polippal ropja. Pokolyó azt kéri, hogy tapsoljunk. Rajta, gyerekek, tapsoljunk! Hát ez meg mi? Nehogy azt mondd, hogy még egyet táncolsz, Pátó. Pokolyó úgy gondolja, neki még jobban megy. Teljes a fejetlenség. Most Eli lép a táncparketre. Ó, már értem! Elinek támadt egy jó ötlete. Táncoljatok együtt, mindannyian! Tadá! Csodás! Na, ez jó volt! Álljon fel mindenki! Táncoljunk! Gyertek mindannyian!
Csí, de baba! Éljen Eli, és éljen a közös tánc! Pápa, nem sokára találkozunk! Pokolyó! A kis dobos. Jé, itt van Pokolyó. Nézzétek! Mit csinál? Ha-ho, Pokolyó! Ha-ha! Látja vagy hallja valaki közületek, hogy mit csinál Pokolyó? Dobol! Veri a dobot! Ahogy mondjátok, dobol! Jó nagy hangja van, igaz? Igen, a dob csodálatos hangszer. Ajaj, hát igen, jó hangos Pokolyó. Igen, tényleg hangos. Pokolyó, Pokolyó! Igen, hát a dob eléggé... Dob, hangos. Igen, hangos. Mi lenne, ha... Pokolyó! Mutatom barátoknak. Pokolyó! Pokolyó! Ah, szerintem Szundi madár éppen szundikált. Nem biztos, hogy most dobolni szeretne. Vagy hallgatni a dobpergést. Jé, itt van Eli, és milyen gyönyörűen táncol. Ajaj, Eli, nem esett bajod. Figyelj, Pokolyó, szerintem most Eli sem szeretne dobolni, mert most táncol. Pokolyó, sajnos Pátó sem akar dobolni. Pokolyó, várj! Sajnos Pokolyó egy kicsit megsértődött. Pokolyó! Pokolyó! Tudom, hogy dobolni szerettél volna. De néha előfordul, hogy a többiek nem pontosan ugyanazt akarják csinálni, amit te. És nem pontosan akkor, amikor te akarod.
De talán, ha vársz egy kicsit, és később visszamész, amikor befejezték... Dob! Igen, tudom, Pokolyó. Szerintem most dobolhatnál egy kicsit. Nincs a közelben senki, akit zavarna. Úgy értem, aki most élvezné a játékodat. Ó, oh, nézd, Pokolyó, itt van! Pokolyó, ha egy pillanatra abba hagynád... Szerintem a barátaid szeretnének egy kicsit dobolni, Pokolyó. Eli, Pato, dob! Hát igen, ahogy mondani szoktam, a türelem rózsát, illetve ebben az esetben jó közös dobolás terem. Éljen, Pokolyó! Pápá! Nem sokára találkozunk! Pokolyó! A varázslatos locsolókanna. Oh, micsoda hőség van ma Pokolyó világában. Nézzétek csak! Ott van Eli. Próbál hűsölni. Ahó, Eli! Te sem láttad még ma Pokolyót, igaz, Eli? Ez furcsa. Általában szereti ezt a nagy forróságot. Tudom már, biztos Patóval van. Szia, Eli! És ott van Pato. Úgy látom, ő is hűsöl. Pato, nem láttad véletlenül Pokolyót? Bocsánat, Pato, de ez nem volt, vagy... elnézést, Pato, de még most sem értem pontosan, hogy mit akarsz mondani. Jól van, hát akkor tovább keresem. Elnézést a zavarásért, Pato. Vajon hol lehet Pokolyó? Na végre megvagy! Ha-ho, Pokolyó! Ha-ho, Lula! Ha-ha! Nézzétek, Pokolyó zenélő virága! Virág! Zene! Pokolyó nagyon szereti a zenélő virágát. Tudtátok, hogy... Szóval szerintem a világon egyedül csak Pokolyónak van zenélő virága. Úgy látszik üres, Pokolyó. Még zene? Igen, jó lenne hallgatni még egy kis zenét. De Pokolyó, hogy tudna zenélni a virágot, hogyha üres a locsolókannád? Tud valaki segíteni Pokolyónak? Hozz még vizet! Még vizet! Úgy látszik, a vízcsap is elapadt ebben a nagy forróságban. De legalább a kannát megtöltötted, hogy meglocsolhasd a virágodat. Virág. Szegény Pato, biztos szörnyen szomjas. Ó, Pokolyó, ez nagyon kedves tőled. Adtál egy kis vizet Pátónak. Virág,
Vajon mire készül? Értem már! Eli ebben a nagy hőségben egy finom hűsítő fürdőre vágyik. Remek ötlet! Az elefántok mindennél jobban szeretik a finom hűsítő fürdőt. Ajjaj, nem maradt víz. Lőttek Eli fürdőjének, pedig annyira készült rá. Pokolyó, ez aztán a jó cselekedet. Eli már is sokkal jobban érzi magát. De most nem kellene a... Virág! Ajjaj! Úgy látszik, Pokolyó az összes vizet elhasználta arra, hogy segítsen a barátain. De most a virágnak nem maradt víz. Ne félj, Pokolyó! Szerintem valaki segíteni fog rajtad. Azt hiszem, az a valaki már el is indult. Megmondanátok Pokolyónak, hogy ki jön? Eli és Pátó! Hát ez nagyszerű. De szerintem a virágnak több kellene. Virágok! Zene! Csíha! Hát ehhez mit szóltok? Úgy látszik, olyankor, amikor a barátok segítenek egymáson, varázslatos dolgok történnek. Éljen Pokolyó! Pápá, nem sokára találkozunk! Pokolyó! Ki mit tud? Á, nézzétek, itt van Valentina. Ahó, Valentina! Hová mész? Á, ahó, mindenki! Ahó! Ahó! Ohohoho, most komolyan, te jó ég, de furcsán viselkedtek. Mi ez a nagy izgalom? Ki mit tud? Á, ki mit tudott rendeztek? Nagyon izgalmas. Ki lesz az első? Á, Eli! Csodálatos! Eli balett karatét mutat be. Ütős! Tapsoljuk meg Elit! Most te következel, Szundi madárka. Azt mondod, ezt egyedül csináltad, Szundi madárka? És hogy már alig bírsz magaddal? Akkor nyomás! Hűha! Plusz pontok! Micsoda rendkívüli tehetség! Minden rendben, Valentina? Következő. Igen, igen, folytassuk a műsort. Bálna! Bálna következik? Igen, de hol van Bálna? Bálna? Ez gyönyörű volt, Bálna. Nagyon szép volt. Tapsoljuk meg Bálnát. Hurrá!
Azt hiszem, Pato előad nekünk valamit. Utánozni fog mindenféle dolgokat. Érdekes. Ah, pingpongasztal! Ügyes vagy, Pato. Virágok, nagyon szépek. Ventillátor, hű, de hűsítő. Hinta, elképesztő. Találjuk ki, mi leszel most. Rendben. Mit gondoltok? Mit utánoz, Pato? Órát! Patóból óra lett. Pato, most egy óra. Úgy bizony, igazatok van. Óra lett. Még egy utolsó? Rendben. Most jön a legnagyobb attrakció. Tyű, egy autó, ami az úton száguldozik. Zseniális. Tapsoljuk meg Patót. Ez az, igen! Hurrá! Jól van, Pato, ez elképesztő volt. Valentina, te következel. Azt hiszem, Valentina azt szeretné, ha inkább te folytatnád, Pokolyó. Rendben? Rendben. Olvassam fel, Pokolyó. Írtál egy mesét? Hol volt, hol nem volt. Volt egyszer egy nagyon pici kis szúnyog. Pici szúnyog. Aki egy hatalmas várban élt. Óriási várban. De nagyon magányos volt abban a hatalmas várban. Zim, de magányos vagyok. Egyszer csak kitalálta, hogy mulatságot rendez. Mulatság! Szólt a barátjának Pablónak, Márkusznak a teherautónak, és Mártának a hegynek. A kis szúnyog motorra ült, hogy megkeresse a barátait, de... Bum! Eldőlt. De semmi baj, volt rajta bukós isak. Vége! Hű, tapsoljuk meg! Valentina, hová mész? Most te jössz! Elrepül! Ugyan, Valentina, próbáld meg! Nagyszerű leszel! És különben is csak játék az egész. Kérjük meg együtt Valentinát, hogy próbálja meg, jó? Próbáld meg, Valentina! Gyerünk! Kíváncsiak vagyunk, mit csinálsz? Igen, mutasd meg, mit tudsz! Viziló! Viziló? Ez jól kezdődik. Ja, komolyan? Valentina azt mondja, hogy a vizilónak nagy a teste és növényeket eszik. Emlős állat Afrikában a Szahara sivataktól délre él. Érdekes. Ó, és a nap nagy részét a vízben tölti, vízinövényeket eszik, éjszaka a partra is kimászik legelni. Na, ehhez mit szóltok? Hip, hip, hurrá! Gyerekek, tapsoljuk meg Valentinát és a többi tehetséges fellépő. Igen, igen! Jók vagytok! Pápá, nem sokára találkozunk. Viziló! Pokolyó! Flúgos mese. Ott van Pokolyó, Pato és Eli. Háó, mindenki! Tyű, ez egy ruhás doboz. Mit gondoltok, mit akarnak ma játszani? Tudja valaki? Öltözködés! Tyű, micsoda remek ötlet! Mese! Mese! Mit szeretnél? Mondjak el egy mesét. Ti pedig majd eljátszátok a szereplőket. Hű, hát ez csoda jó móka lesz. Azt hiszem, bátran kijelenthetem, hogy elég jó mesemondó vagyok. Készüljetek fel mindannyian! Hol volt, hol nem volt. Messze-messze egy távoli birodalomban élt egyszer egy bátor ifjú herceg. Ajaj. Várjunk. A herceg az, akinek koronája van. Meg tudja mondani valaki, hogy melyik barátunk a herceg? Pokolyó!
Úgy bizony, Pokolyó az. Bocs, fiúk. Na, hol is tartottam? Ja, igen. Az ifjú herceget Pokolyó hercegnek hívták. Hurrá! Nagyon-nagyon bátor volt, és nagyon jó képű. És erős. Ja, és persze magas. Igen, de ez a herceg nem egyedül élt ám a birodalmában. Nem, nem. Élt ott még egy gyönyörű elefánt hercegnő, aki... Nem, madárra nincs szükség, köszönjük. Szundi madárka, köszönjük. Elég az hozzá, hogy ő volt a világ mindenség legelbűvölőbb, legbájosabb teremtménye. Olyan kecses volt, és olyan gyönyörű, és olyan erős. Hát ez igazán káprázatos, Eli. Őszintén szólva nem egészen ilyen mesét akartam elmondani, de... Szerintem egy súlyemelő hercegnő is pompásan beleillik. Na. Hol is hagytam abban? Igen. Ez a kecses, finom hercegnő szerette a herceget. És a herceg viszont szerette őt. Nem is megy ez olyan rosszul. Mégis szomorú volt, vigasztalhatatlanul. Mert nem mehetett ki játszani Pokolyó herceghez. Egy bolond kacsa nem engedte. Gonosz volt, és bal... Ugyan már? Ne csináld ezt, Páton, na! Ebben a mesében te vagy a gonosz. Ígérem, hogy a következőben a herceg leszel. Rendben? Tényleg? Megígérem. Jól van. Szóval, ez a bolond kacsa tényleg nagyon gonosz volt. És bolond. Bolondabb. Csak még egy icipicikét bolondabb. Ez így pompás. Köszönöm, Pato. Egyszer észrevette, hogy közeleg az ifjú herceg, és elhatározta, hogy örökre előzi rettentő szilaj tűzokádó sárkányával. Igen, aki rávetette magát a hercegre, és rögtön elkezdte puszilgatni. Ajaj. Elég az hozzá, hogy ezek után a bolond kacsa annyira mérges lett, hogy elküldte legjobb vitézét, Szundi lovagot és rettentő seregét. Igen. Halihó, Szundi madárka. Pokolyó herceget ezúttal közrefogták. Nem menekülhetett. Mit tehetett? Meghívta őket uzsonnára. Miért is kérdeztem meg? Aztán, hogy szondítsanak egyet az ágyában. Ám a bolond kacsa továbbra is nagyon mérges volt rá. Annyira, de annyira mérges volt, hogy locsolni kezdte a virágait. Az elefánt hercegnő pedig rollerre pattant és elrobogott. Eli, de hát ez nem a... Pokolyó herceg pedig száguldozott a kis autójával. És a bolond kacsa vedd magának egy kanárit. Ne várjunk csak egy percet. Értem már, igen. Hol volt, hol nem volt. Volt egyszer pár barát, akik nagyon szerettek játszani egymással. Hurrá! Milyen szép mese. Éljenek a mesék, és éljen Pokolyó. Pápa, nem sokára találkozunk. Gyerünk, Pokolyó! Cirkusz. Ha-hó, gyerekek! Ha-hó! Mi lesz itt?
Cirkusz. Cirkusz? Á, értem már. Zsonglőr. Lesz zsonglőr? Akrobata. Lesz akrobata. Bohóc. És lesz bohóc. Tű, kezdődjék az előadás. Pokolyó meséi. Ahó, Pokolyó! Mi az? Mese. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy dinoszaurusz. Elment az állatkertbe. A dinoszaurusz nagyon jól érezte magát. Felhívta barátját, a hangyát. A dinoszaurusz megkérte a hangyát, hogy menjen ő is az állatkertbe. A hangya elment az állatkertbe, de a dinoszaurusz nem volt ott. Mert a múzeumban volt. A dinoszaurusz nagyon jól érezte magát, felhívta a barátját, a hangyát. Megkérte, hogy menjen ő is a múzeumba. A hangya elment a múzeumba, de a dinoszaurusz nem volt ott. Mert moziban volt. Nagyon tetszett neki a film. Felhívta a barátját, a hangyát. Megkérte, hogy menjen ő is a moziba. Így a hangya és a dinoszaurusz együtt nézték a filmet. A film az állatkertről szólt. És a múzeumról. És két barátról a moziban. Vége! Következzék Pokolyó a zsonglőr! Hoppá! Ajjaj! És most Eli az akrobata! Bámulatos! Hölgyeim és uraim! Pató a bohóc! Nagyon vicces. Csodás ez a cirkusz. Színkerék. Üdvözlök mindenkit a játékban. A mai színünk a... fehér. Keressetek valami fehéret. Valami fehéret. Lássuk, mit találtok. Jól van, hadd nézzem a képeiteket. Egy fehér gomba. Egy fehér csésze. És egy fehér tányér. Jó, keressetek még fehér dolgokat. Egy számítógép. Igen, ez fehér. Egy fehér párna. Nagyszerű. És ez, tudjátok mi ez? Egy fehér maci. Egy fehér maci. Nagyon jó. Éljen a fehér. Ahó, gyerekek! Mit csináltok? Jegy! Van jegyetek a... cirkuszba! Hölgyeim és uraim, fiúk és lányok! Pokolyó ezennel bemutatja... Eli! Megmondanátok, Eli, micsoda? Akrobata! Úgy bizony! Pátó, micsoda? Bohóc! Pátó, bohóc! Pokolyó! És mi Pokolyó? Zsonglőr! Zsonglőr! Pokolyó, zsonglőr!
káprázatos ez a cirkusz. Énekeljünk! Welcome to the circus! Are you ready for the show? Igen! Here we have a juggler playing with some balls. Lata! Here we have an acrobat flying in the sky. And also we have a very funny clown making you all laugh. Welcome to the circus, you'll have a very good time. Jongleur! Akrobata! Bohóc! Mozi! Múzeum! Állatkert! Cirkusz! Welcome to the circus, magyar hangok. Galambos Péter. Kisvide Dorka. További magyar hangok. Kalmár Lili, Tóth Luca, Tóth Márk, Pál Dani. A szinkront a KEDD megbízásából a Masterfilm Digital készítette.